Sziasztok, Rónai Orsi vagyok, a Phoenix Vokál Stúdió alapítója, ének- és hangképző tanára. Én pedig Berkesi Alex, az Alma Együttes basszusgitárosa. Az a megtiszteltetés ért, hogy meghívtak az amerikai Berkeley Zenei Egyetemre előadást tartani. És ennek az előadásnak a témája a világzene és az emberi hang sokszínű énektechnikái. Azon belül is végig fogunk menni a magyarok útján Belső-Ázsiától egészen a Kárpát-medence szívéig. És az út közben megismert népek ének technikáit, illetve éneklési hagyományait is be fogjuk mutatni. Ez nem csak nagyon komoly gyakorlati felkészülést, de azt megelőzően egy mélyreható kutató munkát is igényel, ezért aztán külső segítséget is igénybe fogunk venni, amiről folyamatosan tájékoztatni fogunk benneteket egy-egy videóban, és magáról a felkészülésről is. Így van, és hogyha esetleg nektek is van olyan információtok ezzel a témával kapcsolatban, amiben úgy gondoljátok, hogy érdemes megemlíteni, nyugodtan kommenteljetek, kíváncsiak és nyitottak vagyunk rá. Sőt, hálásak vagyunk érte, ha segítetek. Igen, hiszen ez nem csak nekünk fontos, illetve nagy dolog, hanem az egész országnak, hogy a világ első számú zenei egyetemén tudjuk népszerűsíteni a magyar zene, ének, illetve kultúra hagyományait. Nagyon izgatottak vagyunk, izgalmas 2 hónap vár ránk, úgyhogy drukkoljatok. Igen, április 1-én lesz az előadás, és ez nem tarifa. Úgyhogy köszönjük szépen, hamarosan jelentkezünk a következő videóval. Sziasztok!